Az avarban megbújva, a tavasz hirdeti fehér koronájában a hóvirág, a kecses növény Közép- és Dél-Európán át egészen a Közel-Keletig megtalálható. A tavasz hírnökei már hetekkel ezelőtt kidugták fejüket, hiszen az időjárás jóval enyhébb az átlagosnál. Február elején és márciusban, ahogy már melegszik az idő, megjelenik. Előfordul azonban, hogy decemberben még tél előtt, hogyha olyan kitettségű helyen vannak a hagymái, akkor kihajt. Általában a ligetes erdőkben, ahol nagyobb a csapadék, nedvesebb a talaj, illetve kicsit árnyékosabb helyeken fordul elő. Így akár a Püspök erdőbe is érdemes kilátogatni, ha a hóvirágban szeretnénk gyönyörködni. Persze mindent a szemnek és semmit a kéznek, hiszen a hóvirág több mint 10 éve védett növény. 2005 óta védett a kikeleti hóvirág, ez egy kicsit törékenyebb, vékonyabb virág, míg a többi faj társa az kicsit vastagabb, tehát nagyobb a virágzata is, virága is. Ezek a kikeleti, ugye 10 000 forint az eszmei értéke egy virág begyűjtésének. A természetvédelmi őrök felügyelik ezt az erdőkben, illetve járják, ugye, illetve a piacokon is, hogyha előfordul, hogy védett növényre találnak, akkor ugye büntetést von maga után. Fontos tudni, hogy ami a kertekben előfordul, az általában már kertészeti, illetve van 3 nem őshonos hóvirág is, mint például a levantei, a redős levelű, vagy a pompás hóvirág. Szerencsére a kikeleti hóvirág védettsége már hosszú ideje él a köztudatban, így egyre kevesebb a visszaélések száma.